Amszterdami kikötőnkből egy 13 napos hajóútra indultunk Norvégiába, ahol mesésen szép fjordokat és ezekhez közel lévő városokat látogattunk meg, áthaladunk az északi sarkkörön és összesen 7 helyen kötünk majd ki. Gerangerben, melyet sokan a fjordok gyöngyszemének tekintenek, Tromsøban, majd Honningsvågben, ahonnan eljutunk a North Cape-re, azaz Európa legészakibb pontjára is. Meglátogatjuk Alesundot, Bergent és Kristiansandot, utolsó kikötőként pedig Oslót, a fővárost nézzük meg. De vágjunk is bele, mert Norvégia még nagyon sok mindent tartogat. Edina már több hajóúton is volt, de nekem ez volt az első. Kíváncsi vagyok, milyen lesz, de minden tapasztalatom megosztom veletek is. Átmentünk minden csekken, és most ülünk fel a hajóra. Elindultunk! Mindenki integet nekünk, mi is integettünk nekünk. A luxushajózás egyik előnye, hogy amikor épp nem város látogatsz, a hajón is számtalan szórakozási lehetőség van, ezért kalandunkat 2 külön videósorozatban mutatjuk be, egyikben a fjordokat és Norvégia csodálatosan szép tájait, a másikban pedig minden élményünket a hajón, tevékenységeket, ételeket, tapasztalatokat, és persze azt is, hogy mennyibe került és mikor éri meg hajóutat választani. Már ahogy elhagytuk Amsterdamot, csodás kilátás fogadott minket, sőt, még azt is láthattuk, hogy hogyan működik a zsilipelés. Ezután egy egész napot nyílt vízen hajóztunk, átszálltuk az északi tengert, és rohamosan közeledtünk az első fjordhoz, Gerangerhez. Hihetetlen a kilátás, itt este 11 van, és még mindig nem ment le teljesen a nap, ott még mindig látszanak a naplementen nagyon szép fényei, és azon kívül minden csoda szép, a tenger színe, ameddig a szem ellát, most már látszanak ott a norvég partok, nekem eddig nagyon tetszik. Másnap reggelre egy csodálatos látványra ébredtünk. Vagyunk a Seven Sisters vízesésnél, itt vannak mögöttem, ez 7 vízesés, 4 látszik erősebben, a másik 3 elég gyenge, de így is nagyon szépek. Ideértünk Gerangerbe, ez az első kikötő, ahol megálltunk. Edina azt mondja, ez a legszebb, hát nekem eddig nagyon tetszik, hihetetlenül szép. 2 oldal, mindenhol sziklák, hegyek, vízesések. Hamarosan leszállunk a hajóról és megnézzük ezt a kis városkát, illetve feljebb megyünk a hegyekbe és megnézzük onnan is, hogy néz ki ez az egész táj és minden. Itt a Gerangeri kikötőben elég szűk a hely, nem tudott a hajó teljesen a parthoz húzni, ezért egy ilyen seawalknak nevezett hídon fogunk a szárazföldre jutni. Azt mondták, hogy olyan az érzés, mintha vízen járnánk, mert így mozog alattunk ez a híd. Hát azért egyáltalán nem olyan, mintha vízen járnánk, de nagyon érdekes. A hegyekben van málna, szamóca, mogyoró, mindenből ettünk. Na szépen, én megmondtam. Felértünk ide, hihetetlenül szép időt kaptunk el. Itt legtöbbször esős, ködös, viszont most talán a legszebb idő van, fényes napsütés. Pedig megyünk le, az egyetlen rossz dolog az egészen csak az, hogy a föld nagyon sáros. Tiszta sár lett a cipőm. Meg kell nézd, hogy hova lépsz. Ez a titok. Nézzétek meg az én cipőm.
befejeztük a Gerangeri napunkat, úgyhogy most ülünk vissza a hajóra. Tényleg jól emlékeztem, hogy ez a legszebb az összes kikötő közül, persze még a többit nem láttam, de nekem is nagyon-nagyon tetszett. Ez itt az első alkalmunk, hogy mi is így messziről lássuk a hajót, és bemutassuk nektek is. A Royal Caribbean Jewel of the Seas nevű hajója. Mi a 9. emeleten vagyunk, valahol ott középen. Ez a Royal Caribbean egyik kisebb hajója, nem a legnagyobb, mert ide a fjordokra azért nem férne be egy ennél nagyobb hajó, viszont így is nagyon-nagyon vagány, nagyon sok minden van rajta. A fjordon kifelé haladva újabb csodás tájakat hagytunk magunk mögött. De a következő kikötő előtt lássuk, mik is pontosabban ezek a fjordok. Röviden fogalmazva egy hosszú és keskeny szárazföldben nyúló tengeröböl. Norvégia nyugati partvonala tele van ilyen hosszú tengeri benyúlásokkal, ezért is ennyire híres az ország a fjordokról. A világon hasonló fjordok még Új-Zélandon, Alaszkában, Kanadában, Chilében és Grönlandon vannak. Kialakulásuk a gleccsereknek köszönhető, amelyek mozgásuk által mély völgyeket váltak a szárazföldben, és ezek teltek meg tengervízzel. Így három oldalról sziklák veszik körül őket, és szájukon keresztül közelíthetőek meg hajóval. A norvég fjordok 2,5 millió év több jégkorszak és glaciális ciklus alatt jöttek létre. A Geranger fjord, amit épp meglátogattunk, és a Neroy fjord UNESCO világörökségek, az előbbit sokan a világ legszebb fjordjának tartják, hatalmas szerencsénk volt, hogy ilyen szép időben láthattuk. Na de irány egy újabb kikötőbe, Tromsøba. Hogy ide jussunk, egy újabb egész napot hajón töltöttünk, és ráadásul áthaladtunk az északi sarkkörön is, azaz a 66. szélességi fokon, melyen belül az évben legalább egy 24 órás nappal és egy 24 órás éjjel is van. Az északi sarkkörön. Most mondta a kapitány, hogy átmentünk rajta, úgyhogy most már északon vagyunk hivatalosan. Kaptunk egy oklevelet is, pontosan írja, hogy mikor és hány órakor. A Blue Nose ceremonival azt ünnepeltük, hogy átmentünk az északi sarkkörbe, ezért is van az orrunk így megfestve. Éjjel 10:11 van, ott a nap. Közben 11:30 lett, nem nappal, hanem éjjel, és ilyen a fény itt az északi sarkkör felé közeledve. Közben éjjel 1 lett, egész éjjel pont ugyanilyen világosság lesz. Most megpróbálunk aludni azért, még ha fény is van. Megérkeztünk a második kikötőnkbe, Tromsøba. Meglepően meleg van ahhoz képest, hogy mennyire északon vagyunk. Felmegyünk a mögöttem levő hegyre gyalog. És azután persze a város is megnézzük egy picit. Tromsø nem egy fjord vége, hanem egy szigeten van, ezért, hogy feljussunk a dombon lévő kilátóhoz, először átsétáltunk a város híres hídján, amely összeköti őt a szárazfölddel. Menni egy kilátóhoz, ahonnan látszik a város, és 1200 lépcsőn kell felmenjünk, hogy felérjük. Az a neve ennek a helynek, a lépcsőknek, hogy Sherpa trappa. 1, 2, 3, 4. Na, felértünk, hát nem volt könnyű, de nehéz sem. Tromsø Észak-Norvégia legnagyobb városa és az északi sarkkör harmadik legnagyobb városa, novembertől februárig innen már nagyon jól látható az Aurora Borealis, a sarki fény is. De mi augusztusban voltunk itt, ezért nem láthattuk. Nekem Tromsø is nagyon tetszett, azért Gerangerhez képest talán nem volt épp annyira fjordos, nem volt épp annyira meg az a feeling, viszont ez az 1200 lépcsős kirándulás nagyon szép volt, fentről a város újból nagyon-nagyon szép volt, úgyhogy nekem ez is tetszett, ide is megéri eljönni.
Nagyon fontos itt az északi sarkörben, hogyha jöztök, legyen nálatok sapka és kesztyű, mert akkor így, ha mocskos a korlát, le tudjátok törölni, illetve a kesztyűvel az asztalt, a széket, mert amúgy semmi szükség nincs rájuk, vagy 20 fokban úgy süt a nap, el sem hinnénk, hogy milyen közel vagyunk az északi sarkhoz. Ha tetszett, lájkold a videót és iratkozz fel, mert a következő részben újabb csodás helyekre hajózunk tovább, sőt eljutunk Európa legészaki pontjára is, látunk vadon élő rénszarvasokat, több kilós rákokat és még sok minden mást, de ezek majd a következő videóban. Ilyen a fény este fél 10-kor Norvégiában, alig most megy le a nap, nekünk nagyon tetszik.